Hát, hogy mi is a kedvenc ázsiai vega alapanyagom? Azt kell, hogy mondjam, hogy a tofu. És hogyha már tofuról beszélünk, akkor hozok nektek egy iszonyatosan finom, zöldséges tofulevest ma. A zöldségek előkészítésével kezdünk, először az új hagymát fogjuk nagyon apróra vágni. Az egész új hagymát felhasználjuk ehhez a recepthez. Most jöhetnek a shiitake gombák, távolítsuk el a gomba szárrészeit, és szépen csíkokra vágjuk. Most pedig a paradicsomokat szépen kockákra vágjuk. Érdemes ehhez a recepthez jó lédús paradicsomokat választani. A tojásunkat csak egyszerűen felverjük, és félretesszük későbbi felhasználásra. Most pedig a fő és a kedvenc alapanyagom jön, a tofu, amit csak szépen fel fogunk kockázni. Meg is vagyok az előkészületekkel, menjünk főzni. Kezdésnek egy kis olaj, jöhet az új hagyma, paradicsom, pár percig pirítsuk, és hagyjuk, hogy kiengedjen egy kis levet magából. Felöntjük a vogtartalmát vízzel, nagy lángra kapcsolunk, és közben mehet bele a tofu. Fűszerezzük meg ezt a levest, először egy kis szójaszósz, most pedig jöhet az osztriga szósz, viszont hogyha vegetáriánusan szeretnétek, akkor ezt ki lehet hagyni. Most egy kis szezámolaj, só, egy nagy csipetnyi fehérbors. Amikor felforrt a levesünk, mehet bele a shiitake gombánk. Amúgy a shiitake gomba mellé nagyon jól áll ehhez a recepthez az enoki gomba, de ha nincsenek ilyen speciális gombák otthon, akkor lehet helyettesíteni csiperge gombával is. Most már kisebb lángra kapcsoltam, és a keményítőt összekevertem egy kis vízzel, és ezzel fogom sűríteni a levest egy kicsit. És végül, de nem utolsó sorban, beleöntöm a felvert tojást. Le is kapcsolhatjuk a tüzet, és tálalás előtt még egy kis friss, aprított koriandert adok hozzá. Na, Hiro, készen állsz a kóstolásra? Hát, vagyis én kóstolok, de nem, bocsánat. Nézzük meg. Úristen. Tudom, hogy a koriander nagyon megosztó, de annyira egy ilyen friss, extra zamatot ad az egésznek. A levesnek a fűszerezése egyáltalán nem tolakodó, sejmesen, a tofunak a lágy textúrája, egy picit a gombával, egyszerre édeskés és savanyú is. Bocsi, Hiro, ez neked nem jó, de nekem nagyon jó lesz. Remélem, hogy tetszett ez a receptem is nektek, próbáljátok ki az ázsiai receptjeimet a csatornámon, iratkozzatok fel, és találkozzunk legközelebb is. Sziasztok!